Lépjél. Lépjél egyet, Laura. Azaz, úgy. Másik lábad. Úgy. Másik. Ezzel a bottal már pár lépést meg tud tenni a kajdacson élő kis Laura. A kislány születésekor agyvérzést kapott. Laura egy súlyos, ritka genetikai betegségben szenved, amelyről pontos információt még az orvosok sem tudtak adni. Jaj, de ügyes vagy! Tavaly májusban átesett egy nazarod műtéten a Laura. Voltunk kint Spanyolországban. Akkor átesett egy ilyen nazarod műtéten. Az nagyon-nagyon sokat segített neki. És azóta sok fejlesztésre járunk. Javulgat. A kislány júniusban lett 5 éves, szinte egyáltalán nem kommunikál. A kezelések anyagilag rendkívül megterhelik a családot. Édesanyja mindig Laura mellett van, így csak az édesapa fizetéséből tudnak megélni. Igazából vagyunk szinten tartókon, ami ugye heti egy alkalom, az olyan 50 000 forint körülbelül, ami heti egy alkalom, és akkor vannak ezek az intenzív hetek, amikor 5 napból 5-öt járunk, azok viszont 100-150 000 forint. És lehet egy hónapba. A szülők Laurát Spanyolországba, Barcelonába szeretnék elvinni, ahol egy korrekciós műtétet végeznének el rajta. Ennek költsége mindent összevetve 4 millió forintba kerülne. A kislány gyógyulása érdekében egy alapítványt is létrehoztak, aki szeretne, ezen keresztül segíthet a családnak. Hát létrejött a Laurának a Laura gyógyulásáért alapítvány. Ez most július vagy júniusban jött létre ez az alapítvány. Hát bízunk benne, hogy ilyen nagyobb cégek, kisebb cégek, magánemberek, személyek tudnak nekünk segíteni, hogy a Laurát támogassák. A család reméli, hogy a megfelelő támogatással tovább tudják segíteni Laura fejlődését. Jaj, jaj.